Gyerünk, Lázi! Húzd a karjához az! Tartod, tartod! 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 Húzd a karját, húzd a karját! Húzd még egyszer, húzd még egyszer! Húzd a karját! Fogd meg, fogd meg! Nyakát, nyakát, Lázi, nyakát! Nyakát! Gyerünk, Lázika, nyakát fog, nyakát és csavarod! Nyakát és csavarod! És csavard a nyakát, csavard! Húzd meg a karját, Lázi, húzd meg! Húzd meg a karját! Húzd! Húzd! Úgy van, húzzad! Tartod! Mész a feje felé, lábbal, mész a feje! Hagyd le a fejed! Húzd a karját! Gyerünk is, Tóter! Gyerünk is, Tóter! Állj vissza ide, Lázi, ahonnan kezdtél. Itt. Gyerünk! Gyerünk, Lázi! Nyakát kapd el és húzd meg a karját! Úgy van! Úgy! Gyerünk, mész a feje felé, ez az! Úgy van, szép volt, Lázi! Ez utolsó pillanatban elengedte, képzeltem. Még Potter. És Piros-Önder, Varga Lívért Tavasz, 2005-2006-os ország. Egyes szövegen győz, Ferenc Lázár, Ippon, egyes szőnyegen áll, visszamérkőzésre Pataki Benyán és Solymár, és Margosi Tamás, Ippon. De! Nagyon ügyes volt, nagyon ügyes.